Miért fordulj életmódmentorhoz? Lehet, hogy már pontosan tudod, hogy mind kéne változtatnod, de az is lehet, hogy csak azt érzed, hogy valamit kéne, de nem tudod, hogy mit. Minden esetre az életmódváltás nem könnyű. Én is benne vagyok sok-sok éve. De együtt könnyebb. Úgy, hogy valaki ott van melletted, rendszeresen beszéltek, segít, ha elakadsz, támogat, amikor feladnád. Ez egyébként egy barát is lehet. Mentorként tudok neked segíteni abban, hogy megtaláljuk, hogy mit kellene változtatnod az életmódodban. Segítek abban, hogy az elhatározásodból tartós eredmény legyen, ne csak egy újabb hanvába holt újévi fogadalom. Megtanítalak arra, hogy hosszú távon is működtetni tud ezt az egészet. Pont az a lényeg, hogy ne csak pár hétig tartson, hanem akár élethosszig tartó egészséges szokásokat alakíts ki. Ez nem megy rögtön. Ezért is hiszek abban, hogy szükséges a hosszú távú együttműködés. Sok mindent el tudnék mondani egy-két alkalom alatt, de még többet, ha hónapokig együtt megyünk az úton. A tempó rajtad múlik. Ha szeretnéd, gyakrabban beszélünk, ha úgy fér bele, akkor ritkábban. Akár gyorsabban, akár lassabban haladunk, szükség van pár hónapra, hogy az életmódváltásod eredménye látszani kezdjen. A legjobb az egészben, hogy miután elengedem a kezedet, képes leszel magad működtetni a rendszert.